Tessék megőrülni, gyerünk, gyerünk! Nagyon jó, nagyon jó. Érzitek, van valami a levegőben, de nem tudod full pult húzni, hiszen csak 99 méter és 39 centit tudod húzni. Na hát sok ilyet fogunk még látni. Janinak pedig köszönjük szépen előre is, hogy közvetít majd bennünket igazából minden pillanatról, hiszen a szakmai részét majd tőle hallhatjuk itt egész nap.